Most megpróbáljuk felhívni a mesterlövész termék támogatását. Jó napot kívánok, szeretnék érdeklődni a mesterlövésszel kapcsolatban. Hogy vannak benne pár hibák, olyan hibák vannak benne, amik egyszerűen borzasztóak, hogy például forog a játékosnak a feje össze-vissza, meg hogy vérzik a busz, meg... Igen, hát ezek ilyen bugok a játékban, amit annak idején a kiadó, aki elkészített ezt a játékot, nem javított ki. Ha valaki rendelkezik megfelelő programozói vénával, ő nyugodtan veheti a fáradtságot, bár valószínűleg a játékot nem tudja ilyen szempontból elérni. Ő valószínűleg meg tudná csinálni, de... Köszönöm szépen. Szívesen. Vissza.